November 10-e van, és beszeretném mutatni nektek, hogyan metszem a csemegeszőlőimet. Ez egy 2 éves ültetvény, és hosszú szálvesszős metszést alkalmazok. Hogy miért most csinálom? Talán nem lenne fontos, sőt, várhatnék még vele, viszont van 2 nagyon fontos okom. Az egyik az, hogy egy új helyet szeretnék betelepíteni a számomra bevált szőlőfajtákkal, illetve, hogy 2 évvel ezelőtt éppen ilyenkor dugtam le ezeket a vesszőket, amelyeket most itt láttok, hogy szép csemetévé cseperedtek 2 év alatt, nagy részük már hozott termést is, és éppen ezért úgy gondolom, hogy ha akkor bevált, akkor most is így fogom ezt gyakorolni. Nem szeretném hűtőbe tartani a vesszőket, mert az a tapasztalatom vele. Tavaly megpróbáltam, és 3 hetente vízbe tettem, mégis amikor áprilisban kitettem őket, nagy részük tönkrement. Ezek nagy része pedig talán 90%-a miután novemberben ledugtam szimpla vesszőként, április-májusban megindultak, és szépen növekedtek, és nagyon sok belőlük már második éves korára termést hozott. Na de gyertek, megmutatom, hogy én hogyan fogok metszeni. Miért szeretem szálvesszőre metszeni a tőkéimet? Megmutatom ezen a tőkén. Itt tavaly csak a jobb oldalra volt lefektetve a szálvessző. Látjátok? Itt jönnek felfele. Minden egyes rügyből jöttek a vesszők. Egy szinten van a termés, itt volt a termés, mindegyik szálvesszőn, és a másik előnye az, hogy könnyen átlátható, a lombozat nagyon szellős, így a betegséget is sokkal nehezebben kapja el, és nagyon könnyű gondozni. Hogy fogom megmetszeni ezt a tőkét az idén? Nagyon egyszerű. Ezt a részt, ami letermett, eltávolítom. Ezt a szépen beért szálvesszőt lehúzzuk erre az oldalra, jobb oldalra, még ezt a másik szálvesszőt le fogjuk fektetni ide. Nézzük meg. Íme megmetszve. Ez a jobb oldali szálvessző, illetve a bal oldali. Ez egy 2 éves preobrazsennyi tőke, nagyon szép termést hozott az idén, hát legalább olyan 8-9 darab kilós fürteket hozott. Mindjárt be fogok vágni erről egy képet. Két hosszú szálvetszőre szeretném megmetszeni ezt a tőkét. Mint ahogy látjátok, nagyon szépen be vannak érve a vesszők, egészségesek, és a következőképpen fogom ezt végrehajtani. Kiválasztok 2 egészséges vesszőt, itt lesz az egyik, és itt lesz a másik. Az egyiket el fogom hajtani jobb oldalra, ezt a másikat pedig bal oldalra. Le fogom ide hajtani. A termés, mindjárt megmutatom, hogy hol lesz, nagyon egyszerű, és egy biztonsági csapként ezt a vesszőt vissza fogom vágni 2 vagy 3 rügyre. Nézzük meg. Tehát, ahogy mondtam, ezt innen letakarítjuk, levágjuk. És akkor itt lesz a másik oldala, tehát ahogy mondtam, ezt innen levágjuk, úgy, szépen letakarítjuk,
Na, ezt félretesszük. Nézzétek meg, mit találtam most, ahogy metszettem. Itt van még rajta egy kis fürt szőlő, ami elbújt. Hát azért hadd ne mondjam, hogy ilyenkor a legfinomabb. Meg is kóstolok egyet. Nem a legédesebb, de nagyon jól esik. Na nézzük tovább. Tehát, ahogy mondtam, ezt a következőt, ezt a veszőt, ami itt van lent, ezt visszavágom 3 rügyre, azért, hogy ne öregedjen fel a tőke, és ebből fogok nevelni jövőre 2 veszőt, amit aztán el fogok tudni hajtani. Ezt visszavágjuk itt. Ja. És letakarítjuk ezt is. Rendben. Jó, nézzük meg akkor, hogy hajtjuk le. Közben letakarítottam, és lefogadtam a szálvesszőket. Nézzétek meg. Ez a bal oldali. Picit hosszabbra hagytam, azért, hogy esetleg még majd tavasszal tudjak 1-2 rügyet visszavágni belőle, hogy ne induljon meg olyan korán. Itt van a biztosítócsap, amiből majd jövőre szeretnék elhajtandó szálvesszőt nevelni, illetve a jobb oldalra lehajlított szálvessző, ami ugyancsak számoljuk meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, körülbelül 8-9 rügyből áll. Ahogy majd a szükség hozzá, ebből is lehet még majd visszavágni. Körülbelül így néz ki egy tőke, nézzünk meg egy következőt. Itt van egy következő tőke. Jellegzetes piros leveiről. Kíváncsi vagyok, hogy felismeritek-e. Ez az Avatár. Már hozott illetve szép 2 kis fürtöt. Bemutatom ezeket is. Ugyanúgy fogom megmetszeni, mint a másik tőkét. Tehát ez a szálvessző ide lesz lehajlítva. Az a másik szálvessző pedig erre az oldalra. Mutatom. Úgy mindjárt le is fogom rögzíteni. Ezt pedig visszavágom egy 3 rügyes rövid csapra. Ebből fogjuk jövőre nevelni a lehajtandó szálvesszőket, és így próbálom alacsonyan tartani a tőkét. Ezt leszedjük, ezt szeretném még szapurítani. Félretesszük, és akkor most lefogatom. Tehát ezt szépen, ez jó hosszú vessző lesz, ebből még jövőre visszavághatok néhány rügyet, hogy ne induljon olyan korán. És ennek a végét még levágom, mert így is hosszú lesz. Körülbelül. Itt. Egyik oldal. És itt lesz a másik. Ennek is visszavágom a végét. Hogy? Hát ennek így kell kinéznie. Ez egy oplott nevezetű tőke, fehér, nagyon finom gyümölcsízű, ugyancsak 2 éves tőke. Nézzük meg, hogy ezt hogy fogom visszametszeni.
ez egy picit különbözik a többitől. Itt lentről hozott egy újabb erőteljes vesszőt, ezt itt fogom visszavágni 2-3 rügyre, és innen fogjuk nevelni majd jövőre a tőkét, illetve a 2 lehajtandó szálvesszőt. Nézzük meg, hogy melyiket fogjuk lehajtani. Ezt fogjuk jobbra lehajtani, ezt a szép vesszőt pedig balra. Innentől ezt megszüntetjük. Nézzük. Ezt letakarítjuk. Ne zavarjon bennünket. Tehát ezt fogjuk lehajtani bal oldalra. Szép hosszú. Picit megrepogtatjuk, hogy ne törjen el. Ja. Másik oldal, ez a jobb oldalra. Végét visszavágjuk. Letakarítjuk. És a dróthoz erősítjük. Jó. És ahogy mondtam, ezt pedig visszavágjuk egy 2-3 rügyes rövid csapra. Szépen benőttek beérlettek a vesszők. Úgyhogy ez így kell kinézzen. Jobb oldali szálvessző, bal oldali és a rövid csap. Kedves Sába királynőn is beszeretném mutatni, hogy fogom elvégezni a metszést. Ezt a szálvesszőt fogom elhajtani erre az oldalra. Itt ezt levágom rövid csapra, ezt a szálvesszőt pedig jobb oldalra fogom lehajtani. A szálvessző kiválasztásakor az az egyik legfontosabb dolog, hogy minél közelebb kerüljön a tőkéhez. Tehát nem a távolabbi vesszőket választom ki, hanem a tőkéhez legközelebb álló vesszőket. De előbb megmutatnám, hogy ezen is milyen szép termés volt. Innen a megmetszett tőke, jobb oldali szálvessző, rövid csap, illetve bal oldali szálvessző. Ennyit szerettem volna ebben a videóban bemutatni. A következő videómban pedig az itt levágott vesszőkkel a lehető legegyszerűbb módon szeretnék betelepíteni egy új helyet. Ha érdekel benneteket, akkor tartsatok velem és iratkozzatok fel.